Köszönöm a szót, elnök úr, tisztelt államtitkár úr, tisztelt képviselőtársaim! Ha végignézünk, a Fidesz kétharmados kormányzásán egyre nyilvánvalóvá válik. Önök ugyan gazdasági szabadságharcról beszélnek, de a valódi célpont nem a multinacionális vállalati szektor, hanem sokkal inkább a magyar lakosság. Nem azzal foglalkoznak önök, tisztelt képviselőtársaim, hogy nekünk magyaroknak jobb legyen. Sokkal inkább arra megy ki a játék, hogy az Orbán klán barátainak és üzletfeleinek gazdasági érdekeit senki ne keresztezhesse. Ennek érdekében önök bármire képesek. Önöknek nem számít sem a jogalkotás rendje, sem a logika, de még a látszat sem. Gazdasági és hatalmi érdekeik mentén teljesen gátlástalanok, átléptek bárkin és bármin. Úgy is mondhatnám, hogy önök először ütnek, utána kérdeznek. Jó példa a Fidesz normafás kalandja, amely bármelyik banánköztársaságnak a becsületére válna. Mire is készül a Fidesz a normafán? Önök közpénzből stafíroznák ki a 12. kerületet, hoágyúzott sípályákból álló sportcentrumot építenének Natura 2000-es területen, és ahol ma ingyen lehet pihenni, és ingyen lehet sportolni, azt önök fizetéssé tennék. Mindezt egy teljes jogalkotási nonszenzzel kísérve, egyrészt a kapcsolódó törvényjavaslatban számos jogszabályt egyszerűen kiiktatnak, zárójelbe tesznek, figyelembe sem vesznek, csak azért, hogy ez a projekt megvalósulhasson. Másrészt először szavaztatják a parlamentet, utána csinálják a hatásvizsgálatot, és közben eszükbe jutott, hogy ezért meg kéne kérdezni az állampolgárokat is. Normafa kapcsán önök még a jogalkotási törvénynek is fittyet hánynak. Elvileg ugye szükség lenne egy hatásvizsgálatra, szükség lenne felkészülési időre, és szükség lenne tájékoztatásra. Gyakorlatilag a helyiek többsége egyáltalán nem tud az önök terveiről, nem tudnak arról sem, hogy önök szembe mennek a legalapvetőbb alkotmányos előírásokkal is, hiszen az egészséges környezet biztosítása és a természeti értékek megőrzése szerepel az alaptörvényben, és önök egy fokozottan védett területen környezetpusztító beruházásokat készülnek engedélyezni. Felkészülési időről pedig egyáltalán nincsen szó. Ez az országgyűlés napokon belül elfogadhatja azt a törvényt, amely az ilyen esetekben kötelező Natura 2000-es hatásvizsgálatot meg sem várja. Az, hogy Pokorni polgármester úr az utolsó pillanatban kilátásba helyezett egy népszavazást, az azon nem változtat, hogy ez a jogalkotás meg fog történni. Utána ennek a hatása már ugyancsak csekély lehet. Az előbb ütünk utána kérdezünk típusú rögtönítélő kormányzás tipikus példája az, ami normafán történik. Ugyanakkor látni kell, hogy ez nem egy egyedi eset. Ugyanezt csinálja Debrecenben Kósa Lajos a Nagyerdővel is. Ott szintén egy Natura 2000-es területről van szó. Ott egy strandot... Kérném szépen kormánypárti képviselőtársaimat, hogy őrizzék meg a nyugalmukat és hallgassák végig a képviselőasszonyt. Parancsoljon! Ugyanezt csinálja Debrecenben Kósa Lajos is, ott a Nagyerdő, szintén Natura 2000-es területről van szó. Ott is a strandot bővítenék, fizetőssé tennék. Kósa Lajost is kérném, számára, hogy ha lehetne, akkor csendben hallgasson. Köszönöm. És a mindenki számára elérhető közterületet csökkentenék. De önök voltak azok, akik itt nem messze tőlünk a Nemzet Főtere projekt kapcsán gyakorlatilag egy nap alatt kivégezték a kossuth-téri fákat. De önök ugyanezt csinálják kicsiben, de ugyanezt csinálják nagyban is. Ott van a paksi atomerőmű beruházás. Ezt önök kiemelt beruházássá tették, az összes kapcsolódó fejlesztést. Ennek köszönhetően nincs még egy EU tagállam, ahol ilyen alacsony külső kontroll mellett lehetne atomerőmű blokkokat egyrészt építeni vagy felújítani, másrészt hatalmas probléma, hogy ez a biztonsági garanciákra is igaz. De hogy folytassam ezeket a példákat, hasonló hozzáállást kapunk ugye a 4-es metró befejezése kapcsán is, ahol önök kifejezetten az engedélyezési és az ellenőrzési eljárást csökkentenék, a biztonság csökkentése sem elég drága ár önöknek, hogy elkészüljenek a kampányhajrára. Ezeknek az ügyeknek a közös jellemzője, hogy szó sincs bennük a globális, illetve a helyi pénztőkének és a kormánynak a harcáról. Az egyik oldalon itt gazdasági érdekek vannak, a másik oldalon pedig ott vannak az emberek érdekei és a természet érdekei. Önök sosem haboznak, ha arról van szó, hogy a gazdasági érdekeiket kiszolgálják. Önök mindig a gazdasági érdekek mentén döntenek, kegyetlenül átlépve az embereken vagy éppen a természeten.
Önök teljesen tudatosan gondoskodnak. Ugye emlékszünk mindannyian arra, hogy a kiemelt beruházásokról szóló törvényben önök voltak azok, akik minimálisra szűkítették az átláthatóságot. Kiiktatták a civil közreműködést, és teljesen jelképessé tették a hatósági ellenőrzést. Mindezt úgy, hogy önöknek pont ezzel ellentétesen kellett volna szabályozni, hiszen ez még az előző kormányoknak az öröksége. De önök, amikor kormányra kerültek, nem hogy ezt helyrehozták volna ezt a hibát, hanem még egy lapáttal rátettek erre az egészre. Bármit mondanak is önök, itt már tisztán látszik az önök kormányzásának a mérlege. Önöket nem érdekli se az emberek, sem a fák, sem a jogszabályok. Mennek, és először ütnek, utána kérdeznek. Köszönjük képviselőasszony felszólását. Tálai András államtitkár úr válaszol, parancsoljon. Tisztelt országgyűlés, tisztelt képviselőasszony. Csendet kérnék. Figyelemmel figyeltem az interpellációját, amelynek nagy részében ön is mosolygott azon, amit egyébként elmondott. Reméljük, hogy nem a saját interpellációjának a minősítése történt meg. Így, ha megengedi, én a normafal törvénnyel kapcsolatos aggályaira szeretnék reagálni, hiszen ez a törvényjavaslat a parlament előtt van, és az általános vitában lényegében ön ugyanezeket elmondta. Csak akkor fordítva volt a felállás, hiszen én mondtam először az érveket, és ön reagált rá, most ön mondta el újra ugyanazokat az érveket, most én ugyanúgy tudok rá reagálni, ugyanazokat tudom elmondani. Hiszen ön is tudja, hogy a normafa is környékének a területe több mint 368 hektár. 1895 óta a különböző színvonalon jelenlévő sísport vissza kell, hogy nyerje az egykori kiemelt szerepét, és az egészséges környezetben meg kell, hogy teremtődjenek a biztonságos szabadtéri sportolás feltételei a normafánál. Kiemelt fontosságú feladat továbbá, hogy minden budapesti általános iskolás elérhető módon, akár iskolai keretek között is lehetőséget kapjon a síelés elsajátítására. Az említett célok elérése érdekében olyan közösségi használatú parkerdőre van szükség, amely együttesen biztosítja a védett és közösségi jelentőségű természeti értékeket, valamint az országos jelentőségű védett természeti és közösségi jelentőségű terület megmaradását, funkciójának bővítését, a lokális kulturális értékek megőrzését, illetve helyreállítását, valamint a minőségi kikapcsolódás széleskörű lehetőségét. Tisztelt képviselő asszony, a törvényjavaslat ennek érdekében született meg, hiszen a jelenlegi szabályozó rendszer nem teszi lehetővé a normafa parkerdő megfelelő fejlesztését, az ott eltervezett beruházások megvalósítását, ezért szükséges ez a törvényjavaslat. De szeretném ennek hangsúlyozni, hogy ez csak egy lehetőség, ez a szabályozás megteremtése, ez még semmilyen környezetvédelmi előírásnak, szabálynak a megsértését nem jelenti, és nem fogja jelenteni a törvényjavaslatnak az elfogadása. Ami pedig a Natura 2000-es területnek ugye a aggodalmát fejezte ki, hogy esetleg az elkészülő fejlesztés meg fogja sérteni ezeket a Natura 2000-es előírásokat. Megnyugtatom önt, hogy ilyen nem fog megtörténni. Egyébként pedig a hatástanulmány megrendelése a 12. önkormányzat részéről már májusban megtörtént, és annak eredményeként fog a fejlesztési koncepció lényegében elkészülni majd az önkormányzat részéről. Az fogja például eldönteni azt, hogy a négy sípájából mind helyreállítható, vagy abból csak egy vagy kettő fog a jövőben is működni. Ami pedig azt az aggodalmát illeti, hogy normafa, illetve Natura 2000-es területen nem lehet sípályákat építeni, mondok önnek két példát. Az egyik az Alberg nevű sípálya Alsó-Ausztriában, szintén Natura 2000-es területen van kialakítva, és ugyanilyen sípálya található Franciaországban, a Trovalli sípája szintén Natura 2000-es területen van kialakítása, tehát igenis Európában is van arra példa, hogy a természetvédelem betartásával, az értékek megőrzésével igenis ilyen fejlesztéseket létre lehet hozni. Természetes, hogy a Natura 2000-es hatástanulmány elkészülte után készülnek el a többi környezetvédelmi tanulmányok és vizsgálatok, és csak azt követően lehet majd azt kimondani, hogy a normafa park területén melyeket lehet megvalósítani. Hangsúlyozom még egyszer, hogy a törvényjavaslat a projektnek az első lépcsője,
amely a jogi szabályozást teremti meg, hiszen a hagyományos szabályozás valóban nem teszi lehetővé az ottani fejlesztés. Ami pedig a helyi demokráciát illeti, úgy értesültem, hogy a 12. kerületi önkormányzat ezen a héten tart közgyűlést, amely foglalkozni fog a Norma Park terület fejlesztésével, és valóban napirendre fogja tűzni a helyi népszavazásnak a kérdését, nyilván akkor, amikor majd lehet miről majd helyi népszavazást tartani. Biztosíthatom tehát képviselő asszonyt, hogy sem a környezetvédelmi szabályok, sem pedig a demokrácia szabályai nem sérülnek a törvényjavaslat elfogadásával. Köszönöm szépen!